Sziasztok! Aki már ezen az úton jön reggel, illetve este felé vagy délután, az láthatta az uszoda oldalában, hogy változás történt. Az Abolátlan Bártonnak véle látványos és gyönyörű arculata lett, és az üzlet grafikát, bevallom őszintén nagy büszkeségemre, én követhettem el. Jávorszky Ágoston Noém vagyok, UX/UI grafikus, és már több mint 10 éve foglalkozok grafikával, online és offline grafikával, arculattervezéstől kezdve minden grafikai elemre vonatkozó tevékenységgel megkereshettek engem. A Facebookon megtaláltuk, az Abolátlan Vándor oldalán keresztül is, illetve hogyha beírjátok a nevemet, hogy Jávorszky Ágoston Noémi, akkor Facebookon azonnal kidob 2 kis csemetémmel a fotóval együtt, és annáról is hadd mondjak el, egyrészt látszik, hogy nagyon odafigyel és precíz, hiszen igénye volt egy ilyen jellegű gyönyörű üzleti grafikát elkövetni, másrészt pedig a munkája is ugyanezt tükrözi. Megkereshetitek nagy testű kutyával, kis testű kutyával, egy elégedett üzleti kliens hangját hallottátok. A Facebookon keresztül ezzel a logóval találjátok meg, illetve az uszoda oldalával keresztül itt, és hogyha az ajtóhoz jöttök, és éppen Anna nincs itt, akkor a telefonszámát itt találhatjátok, és van egy nagyon klassz kis QR kód itt az ajtón, ami azonnal a Facebookjára navigál, és minden szolgáltatást, amivel kapcsolatban tud segíteni, itt találjátok, és ami nagyon-nagyon klassz, mert egyedivé is teszi Annát, nagy testű kutyával is foglalkozik, és szeretettel lát, és a Facebookján meg megtalálhatjátok a gyönyörű képeket, hogy kiből mi lett, úgymond, és megláthatjátok, hogy tényleg igényes a munka. Én szeretettel ajánlom őt, és magamat is a Facebookon megtaláltok. Jávorszky Ágoston Noém voltam, UX/UI designer. Minden jót kívánok!